Sziasztok! Ez a Friss Levegőt podcast sorozat aktuális száma, ahol a munkahelyi teljesítmény titkos tényezőiről fogunk beszélgetni. Én rögtön le is spoilerezem, ez a belső levegő és annak a minősége lesz. Szerencsére van két szakértő is most itt a stúdióban. Köszöntelek titeket nagy szeretettel. Hadd mutassalak be Kuruc Regina, a Revel Consultingnak a szakértő vezetője, és Csipszer Zoltán, a Lindab ügyvezető igazgatója. De én úgy tudom, hogy van még egy szervezet, amiben mind a ketten ugyanazt a friss levegőt szívjátok, ez a Magyar Környezettudatos Építési Egyesülete, HUGBC, amiben Regina, te a VEL munkacsoport vezetője vagy, és Zoli, te pedig a Zero Carbon nagykövet. Én arra kérlek titeket ilyen bemutatkozásként, meséljétek el nekem, mit jelent az a VEL munkacsoport, és mit is jelent a Karbon nagykövetség. És akkor Regina, neked adnám át a szót elsőnek. Köszönöm szépen a meghívást, és a VEL munkacsoport a HUGBC, azaz a Magyar Környezettudatos Építési Egyesületén belül egy olyan munkacsoport, ami azon dolgozik, hogy jobb legyen a beltéri környezet. A munkacsoportunk teljes neve az VEL és Környezet munkacsoport, és legfőbb témánk az a beltéri levegőminőség. És mit jelent a Karbon nagykövetség? Karbon nagykövetség, az a jó hírem, hogy nem egyedül vagyok Zero Carbon nagykövet. Ez egy nagyjából 1,5-2 éves kezdeményezése a HUGBC-nek, és gyakorlatilag arról szól, hogy a Zero Carbon nagykövetek hogyan tudják minél szélesebb körben eljuttatni azt az információt, akár a lakosság, akár az ipar számára, hogy mennyire fontos a környezetünk védelme, és mennyire fontos az, hogy a zero karbon kibocsátásunk az nulla legyen. Nyilván mindenki találkozott már azokkal a hatásokkal, amelyek a globális környezetváltozásból adódnak. Ennek egyetlen útja van, hogy megállítsuk, ha a karbonkibocsátásunkat csökkentjük. A zero karbon kibocsátás azt jelenti, hogy van a környezetnek egy karbon megkötő képessége, és ezért is hívjuk ezt net zero megoldásnak, mert ezt a karbon megkötő képességet kell, hogy emeljük, és a karbon kibocsátásunkat pedig kell, hogy csökkentsük ahhoz, hogy a kibocsátási átlagunk nulla legyen. Korábbi epizódokban már beszéltünk arról, hogy a levegő minőséget azt külön tudjuk talán értékelni a kültéri és a beltéri levegő minőségében. Mi a kettő között egyébként a különbség szerintetek? Általánosságban melyik a rosszabb levegő, és mi az, amitben tudunk változtatni mi magunk a saját környezetünkben? Kicsit azért mondom, hogy nem annyira titkos ez a kérdésre, majd a válasz. Titkosnak nem titkos semmiféleképpen. Én inkább megfordítanám ezt a dolgot, hogy szerinted hol töltünk több időt? Beltérben vagy kültérben? Hát én sajnos a beltéri irodában, otthonomban, tehát mindenképp lakásban és irodában. De ezt tudjátok esetleg, hogy van erre statisztika, hogy mennyivel több időt töltünk beltérben? Reginának át is adnám a szót, konkrét számai vannak. Igen, jellemzően az időnk több mint 90%-át a beltérben töltjük. Akkor mondhatjuk, hogy ez sokkal fontosabb. Mégis én mindig azt tanulom, hogy éppen milyen smog van kint, vagy milyen a kültéri levegő, és kevesebbet beszélünk valamiért arról, hogy bent a szobában, az irodában. Vagy hát ez ugye össze is kötődik Covid óta, azért tudjuk, hogy a home office az aztán nagyon sok ember életében megmaradt, hogy mégsem hallunk erről annyit. Így van. Én azt gondolom, hogy alapvetően nem csak a Covid az egy indikátora volt annak, hogy ez az arányszám ez nőjön, ez inkább generációs probléma. Tehát az újabb generációk, akik minket követnek, egyre több időt töltenek olyan típusú sportolással, olyan típusú tevékenységekkel, amelyek köthetőek a beltérhez. Városokban élünk, sokkal szűkebb az a környezet, amiben a kültér megközelíthető lenne, és olyan aktivitásokat tudnának végezni, ami leköti őket, és éppen ezért a beltér levegő minősége az felértékelődik. Szerintem ez egy ilyen generációnkra jellemző, talán ilyen mém, hogy elmegyünk sportolni, akkor sokszor autóval elmegyünk egy plázába, bemegyünk a konditerembe, hogy egy futópadon fussunk beltérben. Talán a konditermekről majd lehetne egy külön podcast sorozatot csinálni, hogy ott mennyire fontos a légcsere. Viszont szintén erről beszélgetünk, de fontos azért kihangsúlyozni azt, hogy egyre modernebb épületekben a természetes szellőzés az talán már nem annyira erős, mint korábban, ahol az ablak alatt befújt a friss levegő, hanem ez mindenképpen automatizált és gépesített. Ennek viszont feltételezem, hogy van valamennyi energiafogyasztása, költsége is. Megéri egyébként nekünk folyamatosan gépeket üzemeltetni azért, hogy friss levegő legyen, vagy hol van az a határ, hogy még megéri kinyitni az ablakot, ha egyáltalán ki lehet egy irodában?
Mindenképpen fontos az energiahatékonysággal is foglalkozni, olyan szellőzési megoldásokat kell választani. És kérdezted, hogy melyik a szennyezettebb. A beltéri levegő akár 2,5-szer szennyezettebb is lehet, mint a kültéri levegő, hiszen a kültéri levegőt, ahogy bevezetjük szűrések után, a beltérben számos tényezőtől szennyeződik. Kipárolgásoktól, kilélegzésektől, takarítószerektől, bútoroktól, formaldehidtől, számos levegőszennyező van. Az első podcast adásban sokat fel is soroltatok ebből. Tehát mindenképpen egy energiahatékony szellőzési megoldás kell, de azt is tudjuk, hogy sok embernek pszichológiai igénye az ablaknyitás, és hogy ez a kilincs effektus. De érdekes, tehát, hogy igazából akarom érezni, nem tudom, a húzatot az arcomon, vagy a madárcsicsergést. Lehet ennek egy ilyen pszichés berögződés van, hogy nekem ki kell nyitni az ablakot? Igen. Tehát nem csak a hőmérséklet pára, szabályzásra, meg a friss levegőre, mert a friss levegőt azt egyébként érezzük, észre lehet venni valahogy, hogyha szoktuk, hogy elfogyott a levegő, ennek van valami tudományos háttere, vagy hogyan lehet mérni azt, hogy olyan légszóny keletkezik egy irodában? Én azt gondolom, hogy picit visszatérve és visszacsatolva az előző kérdésedre, ugye azok az épületszerkezeti megoldások, amiket itt az újkorban használunk, és amik beváltak, azok mind energiatakarékosságra vannak kihegyezve. Tehát nincsenek már nyitható ablakok, ezért egy szükségesség az, hogy legyen gépi szellőztetés. Arra visszatérve, hogy a levegő minőségnek milyen hatása van az emberre, azt ritkábban vesszük észre, hogyha jó minőségű levegő vesz minket körül. Viszont ha nem, annak gyakorlatilag azonnali fizikai jelei vannak, lehet ez szemszárasság, talán a legenyhébb eset, de inkább ami jobban kifejezi, az a fáradékonyság, a mindennapos hatékonyságnak és a munkavégzés hatékonyságának a visszaesése. Nekem ez az a személyes tapasztalatom, hogy én nem tudom, hogy ez a levegő miatt van. Tehát ott ülünk, és érzem, hogy fáradt vagyok, de lehet, hogy azért, mert rosszul aludtam este, vagy nem tudom, nem ittam még meg a megfelelő koffein mennyiségemet. Honnan tudom, van erre megoldás, hogy igen, ez most a levegő minőség miatt van. Erre van valami műszer, technika, van valami mérőszám erre, hogy megnézem, hogy tényleg ez a levegő, ez már nem friss. Igen, tehát említetted, hogy van az a pont, amikor már úgy érezzük, hogy itt nem jó a levegő. Ezt nagyon ritkán vesszük észre, mert megszokjuk, hogy egyre rosszabb a levegő, alkalmazkodik a szervezetünk. Viszont, hogyha belép egy ember abba a térbe, akkor mondja azt, hogy fú, hát itt szellőztetni kéne. Igen. Oroszlánszag van az irodában, ugye, amikor belép valaki. Igen, és vannak erre mérőeszközök, ez jó hír, és ezek hamarosan kötelezővé is válnak az Európai Energetikai Direktíva, az EPBD bevezetésével. Tehát szükség lesz olyan mérőeszközökre, amik vizsgálják a különböző levegőszennyezőket, akár a széndioxid tartalmat, vagy a illékonyszerves vegyület tartalmat, és a porszennyezettséget. És én azt mondom, hogy a hőmérsékletet, az több mint fél évszázada mérjük minden térben egy hőmérővel. És miért nem mérjük a levegőminőséget, ami nagyon nagy hatással van a produktivitásunkra és az egészségünkre? Ezt egyébként tudják az emberek? Vagy ez tudatos? Vagy csak a szakemberek tudják, hogy olyan természetes a levegő, tehát hogy így ha szomjas vagyok, azt úgy érzem meg, hogy éhes vagyok, korog a gyomrom, de a levegőnél, amit mondta, hogy esetleg tényleg szemszárasság, vagy fejfájás, fáradékonyság, de én nem tudatosítom, ez nem tudatos az emberekben szerintem, hogy elfogyott a levegő. Szerintem jó, hogy erről most itt beszélünk, de mi a tapasztalatotok, hogy az embereknek, mikor mondjátok, hogy itt az a probléma, hogy nincs levegő, ezt ők elhiszik? Ennyire nem tudatos, és azt gondolom, hogy túl sok olyan mutatója van a levegőnek, ami túl technikai ahhoz, hogy könnyű legyen megérteni. Ezért is lesz fontos az, hogy azok a levegőminőségi jelzőrendszerek viszonylag egyszerűen működjenek. Legyen 3 gomb rajta, világítson éppen a világító zöld smiley, hogyha jó minőségű a levegő, sárga, hogyha már kevésbé jó, és piros, hogyha azonnali beavatkozásra van szükség. Ugye a levegőminőséget meghatározzák az illékonyszerves vegyületek, meghatározza a szállópor koncentráció, a páratartalom, a hőmérséklet, a széndioxid tartalom, ami talán az egyik legfontosabb eleme. És ha belegondolunk abba, hogy a levegőnek a 78%-a az nitrogén, 21%-a ami oxigén, és a maradék 1%, amiben található, igen, széndioxid is, pontosan 0,01% egyébként a teljes levegő összetételében, ez a 0,01%-nak a változása dönti azt el, hogy érzed magadat a beltérben. Hogyan néz ki ez a mérőeszköz? Hogy kell elképzelni, mint egy hőmérőt, vagy annál valami nagyobb, vagy ez kell egy külön szoba, vagy hogyan kell ezt mérni? Hogy néz ki ez az eszköz, amivel a levegő minőségét egy laikus ember is meg tudja nézni?
A bögrédnél nem nagyobb. Igen. Tehát egy ekkora eszköz, tehát akkor tényleg mint egy ilyen hőmérő. És a levegőminőséget annak mi a mértékegység, hogy miben mérjük ez? Tehát több mindent miért mondom, hőmérséklet, páratartalom, mit néz még ez az eszköz? Igen, nagyon fontos a széndioxid szint, és kérdezted is a mutatószámokat. Erre több határérték is van, az egyik legismertebb, ez az 1000 ppm, és ezt tudja mérni a levegőminőség készülék, és ki tudja jelezni, ugye, hogy zöld, sárga vagy piros, de ennél vannak szigorúbb értékek is. A WELL standard 900 ppm-mel dolgozik, 900 ppm-et ajánl, és hogyha pedig szigorúbb értéket, akkor pedig a 750 ppm-et. Ez egy szabvány, amit kell alkalmazni? Igen, ez egy nemzetközi minősítési rendszer, amit 10 éve alkalmaznak már a nagyvilágban, és Magyarországon is több minősített épület van. Mindjárt még beszélgetünk a minősített épületekről, de engem még nagyon érdekel az, hogy elmondtátok, hogy mik okozzák a levegő minőség romlását a beltérben, és hogy ezt lehet majd mérni, vagy van egy ilyen eszköz. Egyébként drága egy ilyen eszköz? Mi ez, Különböző árban van. De tehát egy milliós nagyságrend, vagy több százezer forint? Nem. Én azt gondolom, hogy 10 000 forinttól 200 000 forintig nagyjából így néz ki. Tehát akkor azért ez egy... Ami lokálisan mér. Nyilván, ami egy automatizmusra, egy monitoring rendszerre van rákötve. kell elhelyezni. Tehát mint egy hőmérőt gyakorlatilag úgy kell ezt elképzelni. Tehát végülis ez egy kifizethető, elérhető egy hétköznapi embernek viszont is. Azért jó a kérdésfeltevésed, mert hogyha ezt ipari jellegre átfordítjuk, és azt mondjuk, hogy egy irodaház szintre szeretnénk emelni, és szeretnénk azt, hogy ez ne egy statikus eszköz legyen, hanem dinamikusan befolyásolja a szellőztetés módját, akkor ez már egy drágább megoldás. Viszont energiamegtakarítás oldalról nagyon rövid idő alatt megtérül. Az én megérzésem szerint 1-2 éves megtérüléssel lehet számolni ezeknek az eszközöknek a bevezetésén. Na, ez nagyon érdekes kérdés, hogy hogyan térül meg, miben mérhető ennek az eredménye. Jobban fogom magam érezni, annak hol van a megtérülése? Jobban fog dolgozni, vagy erre van statisztika egyébként? Van statisztika, és jellemzően az a tapasztalat, hogy vagy alulszellőztetjük a tereket, vagy pedig túlszellőztetjük, és nagyon sok energiát használunk. Tehát az lenne a cél, hogy ismerjük, hogy mire használjuk az egyes tereket, és hogy ott vannak-e az emberek. Például egy irodaházban más szellőzés szükséges hétfőn, amikor mindenki bemegy, vagy pénteken, amikor az emberek nagyrészt home office-ban vannak. Tehát alapból elégendő lenne egy alapszellőzés, ami a tereket friss levegővel ellátja, és minél több ember jön, annál több friss levegőt kell biztosítani, amire nektek vannak szuper megoldásaitok. De akkor ez már valamilyen intelligens épületmegoldást kell ehhez alkalmazni abban az adott irodaházban, hogy tudjuk automatizálni ezeket a befolyásoló tényezőket. Igen, intelligens, de csak bonyolultnak tűnik. Valójában nem bonyolult. Minden egyes helységbe el van helyezve egy érzékelő, attól függ, hogy mire akarunk szabályozni, lehet ez jelenlétérzékelő, lehet ez CO2 érzékelő, ugye széndioxid érzékelő. És gyakorlatilag ezek az érzékelők különböző motoros beavatkozó szelepeket mozgatnak, vagy éppen visszahatnak a légkezelőgép ventilátorának a teljesítményére, és dinamikusan tudnak működni. Tehát a statikus rendszerek könnyen utólag is leválthatóak dinamikus rendszerekre, és csak hogy még a megtérüléshez hozzátegyem a ügyvezetői kabátomba azt, hogy a gazdasági megtérülése hol van egy ilyen befektetésnek, mert nyilvánvalóan ez az oldala is fontos. Igen. Hogyha 2-szer annyi levegőt szállítasz, akkor a rendszerellenállásod duplájára nő, és az energiafogyasztásod a 8-szorosára. Ezek az aranyszámok vannak. Tehát, ha fele levegőt kell csak befújnod adott időpontban a helységbe, akkor 8-szorára fog visszaesni az energiafogyasztásod. Jelentős energia megtakarítást lehet ezzel elérni, főleg úgy, hogy a megfelelő levegő minőség, beleértve egyébként a hűtés-fűtés, tehát a hűtési-fűtési energia előállítását is, az nagyjából egy épület energiaigényének az 50-60%-át teszi ki. Úgy gondolom, hogy ez különösen fontos egy irodaházban, ahol jelen pillanatban, amikor ez a felvétel zajlik, a rezsicsökkentés intézmény az nem vonatkozik a vállalatokra, hanem néha nagyon-nagyon magas energiaárak vannak. Ott ez a 8-szoros ár azért az meghatározó lehet, és így már értem, hogy akár egy komolyabb rendszernek a beruházása is releváns lehet. Ez egy új építésnél szerintem lehet automatikus szinte, de egy meglévő irodaháznál is van relevanciája? Lehet építeni utólag is egy ilyen levegőminőség ellenőrző, okos szabályzó rendszert, ami mindent befolyásol? Az a jó hírem, hogy igen. Tehát ez megoldható. És mi a helyzet a home office-szal? Van ennek háztartási méretű technikai része is?
Van, de az a lakosság igénytől függ. Tehát lakossági szellőztetőgépeknél ugye ott kisebb térfogatokról beszélünk, kisebb alapterületekről beszélünk. Nyilvánvalóan nincs szükség olyan bonyolult rendszerekre, ott meg már nagyon örülnénk, hogyha a lakosság is kis kompakt légkezelő egységeket építene be. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy nekem a lakásomban van egyébként egy ilyen központi friss levegőt bejuttató és szűrő méred a levegő rendszer. Minőséget? Bocsánat, hogy közbeágok. És a levegő minőségét hát úgy mérem, hogy ha fáradt vagyok, akkor kicsit fölemelem a befújó levegőnek a frissességét. Ami nálam a problémát okozta, azt képzeljétek el, hogyha kint esett az eső nyáron, és befújta a magas párás levegőt, és én alacsony hőmérsékletű hőleadó rendszerem van, tehát mennyezet és fal hűtés van, és ott ezzel a párakicsapódással van egy pici problémám. De nyilván ezt is lehetne orvosolni egy műszaki felülvizsgálattal. Legalábbis erősíts meg, hogy érdemes erre is figyelni, a párára. Érdemes, sőt kiemelten érdemes rá figyelni. Ugye a párának két nagy veszélye van, egyrészt a komfortérzetre azonnali hatással van. A hőérzetünk az jelentősen tud változni a páratartalom függvényébe. A másik fontos dolog, amire oda kell figyelni, hogy a párában olyan gombák, spórák, vírusok, bacillusok tudnak elszaporodni, amelyek későbbiekben okozhatnak egészségügyi problémákat. Én mit tehetek azért, hogy ha mérés azt mutatja, hogy szellőztetni kell, és most kicsit visszatérnék egy pillanatra a home office-re, vagy a háztartási részre, hogy én megelőzhetem egyébként azt, hogy kevesebb por legyen otthon, vagy kevesebb kémiai anyag, illóanyag legyen, vagy tudom befolyásolni, hogy ne csak mérjem és szellőztessek, mert az már egy következmény, ez egy orvoslása a problémának, hanem hogy megelőzni lehet valahogy, ezt otthon máshogy kell valamit csinálnom. Irodáknál a WELL standard 10 témaköre szerint vizsgáljuk az épületeket, és az a jó hír, hogy ez most már a lakóépületekre is elérhető, és akkor ott megvizsgáljuk, hogy milyen a friss levegő ellátás egy lakásban. És ez egyébként egy nagyon kritikus kérdés, mert 2021-ben volt egy döntési pont, hogy a lakásokban kötelező legyen-e a szellőztetés. És végül azt szavazta meg a szakma, hogy ne legyen kötelező, és innentől a felhasználó felelőssége, hogy milyen a lakásban a levegő minőség, hogy mennyi a páratartalom, mennyi friss levegőt enged be, és akkor kérdezted a szennyezőket, hogy mivel takarít, milyen bútorokat vásárol, és ezek mennyire terhelik a beltéri levegő minőségét. Nagyon érdekes dolgokat hoztál föl, csak még egy picit én azt szeretném, hogy adjatok nekem tanácsot, illetve a kedves nézőknek, hogy mit tehetünk, hogy ne legyen rossz a levegőnk. Nyilván a szén-dioxid kibocsátásunkat nehéz befolyásolni, de a port, meg ezeket a kemikáliákat tudom, hogy van valami minősítés, hogy bizonyos bútorok kevésbé okoznak problémát, vagy bizonyos festékek. Nem tudom, mire kell itt figyelni? A takarítószert említetted, vegyek környezetbarát, nem tudom, vegán felmosószert, vagy mire kell figyelni? Igen, tehát szerintem a minősítések nagyon fontosak. Úgy, ahogy amikor az élelmiszerboltban döntési pozícióban vagyunk, és egy egyszerű ABCDE jellel jelölik, hogy melyik az egészségesebb termék, így a többi terméknél is erre lehetőség van. És például mi megvizsgáljuk, hogy milyen a meleg burkolatoknak a kipárolgása, elsősorban a VOC és a formaldehid tartalom és kipárolgás, a beltéri festékeknél, és a bútorok is különböző zöld minősítésekkel, hogyha rendelkeznek, akkor az nem csak a természetet védi, hanem az embert is, ami eredetileg a természetes környezetből származik. Tehát most bemegyek a svéd bútoráruházba, akkor ott látom, hogy lehet, hogy a két bútor közül van, amelyiknek kisebb lesz a, nem tudom, porterhelése, vagy a levegő hatása? Így van, tehát feltüntetik ezeken a termékeken, hogy formaldehidmentes, vagy alacsony formaldehid tartalmú. A takarítószereket szeretném említeni gyakorlatias példának, hogy például az ökolébel tisztítószerek, vagy az ökolébel festékek, azok már egy garanciát jelentenek az alacsonyabb illékonyszerves vegyülettartalomra. És ez nem csak otthon, hanem egy irodában is, hogyha erre figyel egy munkahely, akkor azt gondolom, annak a munkavállalónak, aki otthon már erre átállt, és figyel erre, az szívesebben megy be talán dolgozni is egy ilyen irodába, ahol erre is figyelnek. Nem mondtátok, de azért én kíváncsi vagyok, hogy a takarítás mennyisége és minősége az számít-e, hogy én naponta felmosok, vagy csak egy héten egyszer? Én nem a takarítást akartam hozni, és rácsatlakoznék még a Regina előző mondatára, ha megengeded. A természet az nagyon sok mindent képes megoldani, és képes alkalmazkodni, és nekünk embereknek is az a
talán legnagyobb nehézségünk, hogy mennyire gyorsan tudunk egy adott környezeti adottsághoz alkalmazkodni. Az a jó hírem, hogy a növények gyorsabban tudnak, mint mi. És hogyha növényeket teszel be a lakásodba, és ha említetted ugye a svéd nagyáruházat, ha annak a svéd honlapját megnézed, ott különböző növények vannak ajánlva különböző bútorokhoz. És ez nem egy véletlen, ez azért van, mert az adott formaldehid vagy valamilyen benzol kibocsátás megkötése. Nem, ez marketing. Nyilvánvalóan ne a műnövényt vedd meg az első polcra, mert az nem fog segíteni, sőt az ellenkező hatást válthatja ki, de abszolút tudjuk ellensúlyozni azt a lakásban élő növényekkel, zöld környezet mennyiségének a növelésével, hogy a levegő minőségünk javuljon. Jó, akkor veszek egy plusz növényt, akkor kevesebbet kell otthon porszívóznom. Nagyjából igen. Igaz, más hatással van, mert ott az egyiknél a szállópor koncentrációt csökkented, a másik esetben pedig ugye a szerves gázok kibocsátást. Hagy meséljek el egy történetet így a szellőztetési rutinról, hogy az irodámban természetes szellőzés van. És tehát kinyitjátok az ablakot. Kinyitom az ablakot. Definiáljuk. Igen, és akkor reggelente azért, hogy a szén-dioxid szintet csökkentsem, kinyitom az ablakot. És hát ez pont abban az időszakban történt a mérés, amikor a szaharai por itt volt Magyarországon, és hát a szén-dioxid tartalom lecsökkent, viszont cserébe beengedtem a szaharai port, amit aztán egy levegőszűrő berendezéssel próbáltam eltávolítani, és 15-20 perc volt, mire normalizálódott a porszennyezésnek a szintje. Ez a speciális eset volt, amikor esetleg a kültéri levegő lehet, hogy nem volt frissebb, mint ami a beltérben van. Egyébként ezek az automatikus légcserélő berendezések rendelkeznek, gondolom, amilyen pollenszűrővel, most itt tavasszal feltételezem, hogy azért mégiscsak a bejövő levegőt is lehet valahogy szűrni. Abszolút lehet szűrni, és nyilván rendelkeznek különböző szűrési fokozatokkal. Én azt mondom, hogy a pollen a legkisebb probléma. Ha belegondolunk az emberi szervezetbe, mi magunk is el vagyunk látva különböző szűrőegységekkel. Egészen a banális orrszőrtől a galat és a nyálkahártyán keresztül megtapadó porszemcségig. És igazából nyilvánvalóan a pollen az azért fontos kérdés, mert az emberiség nagy részének okoz problémákat, egészségügyi problémákat. Ennek a szűrése viszont viszonylag könnyű és egyszerű. Ezeket hagyományos szűrőkkel is ki lehet szűrni a levegőből. Egy porszemcse annál veszélyesebb, minél kisebb. Ugye a porszemcse méreteket mikrométerben mérjük, a hajszálunk vastagsága nagyjából 70 mikron. Azok a porszemcsék, amelyek be tudnak jutni a szervezetünkbe, a 10 mikron, a 2,5 és az 1 mikron. Az 1 mikron alatti porok és szennyeződések azok inkább már technológiákhoz kötöttek, elektronikai ipar és egyéb. És ahogy viszont a mindennapi technikánk fejlődött, abba az irányba indult el az emberiség, hogy egyre finomabb porokat bocsátunk ki. A légszennyezettségnek a 75%-a származik ma emberi tevékenységből, és összesen 25%-a jön a természetből, a környezetből. Ha belegondolunk a kipufogó gázokba, vagy a gázkazánokat, azt gondoljuk, hogy tehát tökéletes égése van a gázkazánomnak, nem látok füstöt. Igen, de porszemcséket látunk, és a porszemcsék benne vannak. És ezek a porszemcsék képesek a hörgőkön keresztül a véráramba jutni, és utána pedig az agyunkba és a kognitív képességeinket rontani. Még itt a szűrőkhöz kapcsolódjak azzal, hogy ezeket a berendezéseket, akár a szenzort, akár a szűrőt nem csak megvásárolni kell, hanem üzemeltetni, karbantartani. Ez egy nagyon fontos dolog, és hogyha szeretnénk a nézőknek egy tippet adni, akkor akár levegőszűrő, akár vízszűrő, azt az egyszerű tanácsot adnám, hogy először is bontsák ki a terméket, mert nagyon sokszor megesik mindkét szűrő esetében, hogy fél év múlva, amikor esedékes a szűrőcsere, akkor kibontják, és látják, hogy még rajta van a gyári csomagolás. Ja, ez igen, kellemetlen, akkor gyakorlatilag nem használták. Akkor nem használták, csak energiát pazaroltak. Igen. Cserébe. Zoli, esetleg téged is kérdezhetlek a karbantartásról, a szűrőkarbantartás? Igen. A rendszeresség. A rendszeresség és az okos karbantartás, ez a két legfontosabb pont. A rendszerességgel meg tudjuk őrizni a beltéri levegő minőségét, az okos karbantartással pedig nem dobáljuk ki, és nem pazaroljuk sem az energiát, sem pedig a pénzünket. Szűrőt azt nem akkor kell cserélni, mert eltelt fél év, vagy eltelt 3 hónap, és akkor szoktam cserélni. Mérni kell az értékeket, milyen ellenállása van az adott szűrőnek, mennyire eltömődött, és amikor szükséges cseréért, akkor ki kell cserélni. Mennyire tudatosak most a kivitelezők, az üzemeltetők ebben, hogyha ez nem lett kötelező, de nem lehet az, hogy van egy mégis erős vevőigény, hogy mégiscsak ez benne legyen?
Mi a tapasztalat most nektek ezzel kapcsolatban? Én ezt átforgatnám, mert ez nem a kivitelező múlik, és nem az üzemeltető. Ez a beruházó múlik. És elválik a beruházási költség az üzemeltetési költségtől. Tehát mindaddig, ameddig nem lesz érdeke a beruházónak az üzemeltetés, és annak a gazdaságos fenntartása, akkor addig az ilyen megtérülő jó megoldások nem fognak tudni tömegébe átmenni a piacon. A beruházónak az az érdeke, hogy a lehető legolcsóbban megépítse az adott épületet, és a lehető legdrágábban eladja. Utána az üzembe tartó egyébként az a magánszemély, az a lakos, aki beleköltözik. És még egy szót, ha megengedsz itt a hővisszanyerő szellőztető rendszerekre, ugye nyissuk ki az ablakot, de hát mit csinálunk ablaknyitáskor? Ablaknyitáskor a fűtési energiát és a hűtési energiát, amit korábban bevittünk az épületbe, kiengedjük a természet irányába. Egy hővisszanyerő szellőztető gép 90%-os hatásfokkal működik. Ez azt jelenti, hogy a levegőt kicseréli, de a levegő hőmérséklete az 90%-ban visszanyerésre kerül. Igen. És ezáltal az az energia is, amivel megtermeltük. Igen. Ha jól gondolom, akkor viszont az irodaházban, hogyha a beruházó fogja üzemeltetni és nem eladásra készíteni, saját magának építi azt az irodaházat, vagy bérbe akarja kérni, ott viszont már egy gazdasági számítás alapján, ha már nem tudom, 20 évre, 30 évre számol, akkor viszont jól sejtem, ott már megéri ezt a beruházást megcsinálni. Már nem is kell 20-30-ra számolni, és ez egy nagy tapasztalása volt egyébként a Covid-nak. A Covidig egy irodaház boomot éltünk meg itt, azt gondolom elmondhatjuk, hogy egy irodaház boomot értünk meg Budapesten, de ezek az irodaházak akkor úgy készültek, hogy gyakorlatilag a beruházó elkezdte építeni az irodaházat, onnantól kezdve, hogy megvolt a 4., 6. szint, és megvolt a 30-40%-os kiadási arány, valamilyen befektetési alapnak tovább is értékesítette az épületet, befejeződött az épület építése, beköltöztek a bérlők, és kaptak valamit. A Covid után azáltal, hogy ugye a cégek kiköltöztek, home office munkavégzés, csökkent az irodaterületek iránti igény, gyakorlatilag ezeket az irodaépületeket a beruházónak nem érte meg eladni, hiszen nem tudta olyan értéken eladni, ami megtérült volna. Úgy döntött, hogy üzemelteti. És akkor döbbent rá, hogy az üzemeltetés során, ami a tervasztalon 100 egység volt, az a valóságban 200-300 egység. Tehát 2-3-szorosáért van üzemeltetve az épület, mint ahogy tervezték. És ennek egyetlen egy oka volt. Az az oka volt, hogy a beruházási költségek csökkentése véget, sérült a műszaki tartalom, és nem ugyanazt kapta a vevő, amire szerződött. Annak kérdésem, hogy beszéltünk itt már arról, hogy bútorok meg takarítószerek kapnak minősítéseket, de maga az ingatlanok, az irodák, a lakások, őket nem minősíthetnénk valamilyen egészséges ház formájában? De hát van is itt egy expert közöttünk. Hadd dobjam át a kérdést. Igen, tehát a WEL munkacsoportban a WEL standard szerint dolgozunk, és ott 10 témakör szerint vizsgáljuk azt, hogy egy épület milyen hatással van az egészségünkre. Mert minden épület hatással van az egészségünkre, vagy emeli az egészségünket, vagy pedig rontja. És hát a 10 témakörből így néhányat így kiemelnék, tehát nagyon fontos a levegőminőség, a hőkomfort, az akusztikai terhelés, hogy mennyire férünk hozzá egészséges alapanyagokhoz, milyen anyaghasználat van, milyen a mentális egészséget és a közösséget támogató megoldás, és még a természetes fényt és a mesterséges fényt nem említettem, ezek is nagyon fontosak ebben a standardban. Hogyan lehet a mentális egészséget javítani egy épületben? Jó levegőminőséggel. Jó levegőminőséggel. Ezek háttérében azért vannak műszaki kompetenciák, vagy ezek... Igen, tehát ez nagy segítsége a tervezőknek és a fejlesztőknek, mert mindenre metrikus adatok vannak, hogy milyen messze legyen a bolt, mekkora legyen a légcsere, milyenek legyenek a határértékek, a levegőszennyezőkre, mindenre van adat. És ez mennyire tud rugalmas lenni, mert mi történik, hogyha tervezőasztalon csak 20-an ülnek abban az irodában, de az élet úgy hozza, hogy később meg 30-an, 40-en vannak. Talán megnő itt a tervezőknek a felelőssége is ebben. A tervezőknek mindig is nagy felelősségük volt, és azt gondolom, hogy egyre jobban megnő. A megoldás az, hogy flexibilis épületeket kell tervezni. Nem csak azért, hogyha 20 ember helyett 30 ember kerül be egy irodatérbe, hanem azért is, mert egy épület életciklusa, hogyha megnézed, 25 évtől valahol 75 évig terjed. Ebben az idősávban jó esély van arra, hogy akár funkcióváltáson is keresztül mehet az épület. Értem ez alatt azt, hogy egy irodaházból lehet akár lakóingatlan, lehet akár kórház, lehet akár bármilyen más típusú alkalmazást kialakítani. Nyilvánvalóan az ilyen típusú nagy eltérésekre nehéz felkészülni, de hogyha úgy gondolkozunk, hogy dinamikus épületet tervezünk, ami le tudja követni az adott használatnak a
igényét, akkor onnantól fogva egy hosszú távú értéket teremtünk. Ha jól értem, akkor ez a VEL, ez egy szabvány, talán vagy ez a minősítés, ez akkor már az építész tervezőnek az asztalán kell már úgy megtervezni azt az ingatlant, hogy a gépészmérnöknek nem is tudom pontosan, vagy ez kinek a feladata, hol kezdődik el ennek a minősítése. Igen, tehát számos szakembert vonunk be már a tervezés során, tehát egyeztetünk az épületgépészekkel, a világítástervezőkkel, belső építészekkel, a fejlesztővel is, mert neki is van felelőssége ebben, és bevonunk speciális szakértőket, például vészhelyzeti készültség szakértőt és legionálla szakértőt. És akkor egyrészt a tervezést támogatjuk, másrészt pedig a végén visszaellenőrizzük, hogy ebből mi valósult meg, és amikor átadásra kerül az épület, akkor helyszíni méréseket végzünk 5 témakörben, amiben a levegőminőségmérések is beletartoznak. És erre a ti cégetek, vagy ez a szervezet dedikáltan ad egy minősítést, ez egy nemzetközi minősítést, hogy kell ezt elképzelni? Most én szeretnék egy társasházat, vagy egy irodaházat építeni, vagyok a beruházó, hova kell fordulnom, hogy ebben segítséget kapjak? Igen, tehát Magyarországon vannak VEL tanácsadók, és magát a minősítést, az pedig a Nemzetközi VEL Építési Intézet adja ki. És ami érdekesség, hogy új épületekre is alkalmazható, és meglévő épületekre, és hát ahogy Zoli említette, hogy minden új épület egy idő után meglévő épületté válik, de nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy Magyarországon mennyi a meglévő épületek aránya, hogyha meglévő épületnek tekintjük azt az épületet, ami a 2006-os TNM rendelet előtt épült, ami egy nagy energetikai váltás volt. Mennyi ennek az aránya? Ez biztosan több mint 84%, de lehet, hogy 90%. Jaj, akkor most engem segítsetek nekem, akkor mi történik velünk most a régi épületekben? Van lehetősége régi, és akár társasházról beszélünk, akár irodaházról, van lehetőség, hogy beruházó lehagyta ezt a központi szellőzést, és nem használta ezeket a szabványokat. Most, ha úgy döntök én, mint üzemeltető, bérlő, akkor tudok ilyen fejlesztést csinálni, és kérdésem az mind az épületminősítésre vonatkozik, ezeket az irányelvek alapján át lehet alakítani, illetve műszakilag is van-e lehetőség az utólagos beépítésre? Műszakilag van lehetőség, nyilván kompromisszumokkal járhat, de van lehetőség. Ezeket hívjuk ugye retrofit projekteknek, és ha már egy kicsit itt a Zero Carbonról beszéltünk, és a fenntarthatóságról a podcastnak az elején, akkor hadd említsem meg, hogy egy épület akkor lesz fenntartható, hogyha a lehető leghosszabb ideig kitoljuk az életciklusát, és a lehető leghatékonyabban üzemeltetjük ez alatt az életciklus alatt. A megoldás az az újrahasználás, az újrahasználata egy adott épületnek, egy adott tárgynak, egy adott jellemzőnek. Amikor már újat kell teremteni, azt új nyersanyagból vagy újrahasznosított nyersanyagból fogjuk tudni megtenni, de a legkisebb karbonlábnyomot akkor tudjuk hagyni magunk után a következő generációnak, hogyha újra használjuk az épületet. A technológia megvan, bonyolult, igen, drága, igen, de nem drágább, mint egy új épület előállítása. Hogy fancybe, hogy eladható be? Azt gondolom, hogy itt lépnek be a minősítések, itt lép be a LEED, a BREEAM, illetve a VEL minősítés. Ugye a két nagy csoport, LEED, BREEAM és a VEL között talán a legnagyobb különbség, hogy a VEL a belső környezetnek a minősítése, míg a LEED BREEAM minősítések azok a épület építése közben, illetve használata közbeni energiafelhasználás, alapanyagáramlásnak a minősítését végzik. És utólagosan ezt megtehetem? Tehát egy irodaházat lehet utólag is minősíteni, nem csak az építéskor, és van lehetőség átalakítani azokat az ismérveket, ami alapján jobb minősítést kapok. Egyébként még ezt akartam kérdezni, ez az összetett kérdés, hogy a minősítés az vagy van, vagy nincs, vagy azon belül vannak esetleg fokozatok. Igen. Nagyon sokféle VEL minősítés van, és meglévő épületekre is alkalmazható. Magyarországon is van olyan épület, ami 1860-ban épült, az egyik legrégebbi budapesti épület, és VEL minősítést szerzett, és különböző szintek is vannak. Ez az iroda VEL Gold minősítést szerzett, míg mellette van egy másik szárnya, ami 2000-ben épült, az pedig VEL Platinum szintet ért el. Ezen kívül még van Silver és Bronz fokozat is, de hát azért egy Gold szintet illik megütni. Mennyibe kerül egy ilyen minősítés? Van ennek fix ára van, vagy ez egyedi ajánlatot kell rá kérni, hogyan kell ezt elképzelni? Négyzetméter alapon van, az irodaházaknál ez borsos összeg tud lenni, de aztán meg tud térülni ugye a hatékonyságban és a produktivitásban, viszont a lakóépületeknél ez egy nagyon elérhető áruvá vált, tehát 200 lakás fölött ez 100 euró összeget jelent a tanácsadással együtt. Akkor úgy gondolom, hogy maga a lakás árához képest, vagy a négyzetméter árához képest ez egy
ellenyésző. És Igen. bár beszéltük, ez nem egy marketing minősítés, de azért biztos, hogy sokat segít mondjuk egy ingatlan értékesítésénél, vagy kiadásánál is véleményem szerint. Igen, mert egy minőségi garancia. Viszont, hogy felkészüljünk rá, és én is tudjak árakat mondani. Egy 50 négyzetméteres lakásba gondolkozol gépi szellőztetésbe, annak a mai bekerülési költsége nem több, mint 1,5-2 millió forint. Ha kiszámolt, hogy az 50 négyzetméteres lakást ma te 100 millió forintért tudod megvásárolni Budapesten, akkor ehhez képest ez a 2% azt gondolom, hogy nem a világ vége. Mennyire kell szétvernem a lakást, hogyha ilyet szeretnék mondjuk egy meglévő társasházban? Szerintem 2 lyuk, hogyha a homlokzaton engedik, hogy megjelenjenek a rácsok. És engedik egyébként? Mi a helyzet Ha nem most? műemléképület, akkor igen. A klímát is ki tudod tenni. Hát hiszem a klímát, hogyha látható az utcáról, már nem nagyon engedik kitenni. Ha látható. Meg a társasház. Ha látható, igen. De a teraszodra kiteszed? Nem úgy, mint a levegő. Még egy gondolatot csak, hogy áll Magyarország ezekben a kérdésekben nemzetközi viszonylathoz képest, mind a központi szellőztetésben, mind az épületek minősítésében, a beltéri levegő minőségben. Van erre esetleg statisztika, élen járunk hátul, van még mit fejlődnünk, van-e lehetőség, potenciál a fejlődésre? Potenciál mindenképp van a fejlődésre, azt gondolom. Minden rendszer levegő minőségének a kiválasztási alapja az a kültéri levegő minőség. És abszolút elmondható a kelet-európai országokról, hogy húznánk egy ilyen függőleges vonalat Lengyelország, Csehország, Szlovákia, Magyarország, majd a déli országok, ugye Horvátországgal bezárólag, jelentősen szennyezettebb, magasabb a szállópor koncentráció, mint Nyugat-Európában. Ez annak tudható be, hogy a technológiák, amelyeket ide telepítettek, azok vagy olyan veszélyes technológiák, vagy pedig annyira kevésbé szabályzott a környezet arra, hogy környezetvédelmi előírások legyenek, mint a nyugat-európai országokban, hogy jelentősen magasabb terheltségünk van. A WHO, nyilván ezt már mindenki hallotta, egészségügyi világszervezetnek van egy ajánlása a szállópor koncentrációra, ami 3 kategóriába sorolja gyakorlatilag a veszélyességi szinteket. Az a rossz hírem van, hogy Magyarország oda 3-as Odor Air Quality, tehát külső levegő minőség tekintetében 3-as kategóriában van, tehát az átlagos szállópor koncentráció az meghaladja éves szinten az egészségügyi határértéket. Maszkba kéne kimennünk akkor az utcára? Az valid? Hogy a maszk segít-e? Én azt gondolom, hogy inkább figyelnünk kell arra, hogy milyen beltéri környezetben vagyunk, és amikor kültérre megyünk, akkor ne a terhelt reggeli csúcsforgalomba autóval induljunk el, hanem használjunk tömegközlekedési eszközöket, hogy minél kisebb terheltséget adjunk a környezetnek, és mi magunk is tisztább levegőt tudjunk szívni. Neked mi a véleményed a nemzetközi magyarországi összehasonlításban, hogyan állunk a friss levegővel? Igen. Épp most olvastam egy tanulmányt, hogy tudjuk, hogy Kínában nagyon rossz a kültéri levegő minősége, de képzeljétek, hogy emiatt ők tudatosabbak is, és valójában a Kínában a beltéri környezetek, egy modern környezet, az egészségesebb, mint például Seattle-ben, erről szólt az összehasonlítás. Tehát ez számomra nagyon érdekes volt. Hogyha a régiót nézzük, akkor a well-minősített épületekkel kiemelkedően állunk, tehát Lengyelországban van a legtöbb well-minősített épület, és második pedig Magyarország. Akkor ez egy jó hír azért, hogy ezen a területen, legalább a minősítésekben előrébb vagyunk. Zárásként annyit szeretnék tőletek kérni, hogy egy gondolatban, egy mondatban a nézőinknek mit javasoltok, hogy mit tegyenek ma, min változtassanak, hogy jobb legyen a beltéri levegőjük minősége. Hát először is használjunk minél tovább minden olyan eszközt, ami segít minket a levegő minőségre, tartsuk azt rendszeresen karban, és ha nem lenne ilyen berendezésünk, akkor igyekezzünk minél előbb beszerezni. Jó megoldás az ablaknyitás, amennyiben megfelelő kültéri levegő van. Legyünk tisztában, mérjük azt, hogy milyen a kültéri levegő minősége, milyen a beltéri levegő minősége, és talán, hogy egy kis gyakorlati tanácsot is adjak, a szellőztetés nem azt jelenti, hogy kinyitok egy ablakot, és 8 órán keresztül ott úgy hagyom, az azt jelenti, hogy kereszthúzatot csinálok, és nagyjából 15 perc alatt át fogom tudni szellőztetni a lakásomat, anélkül, hogy túl sok energiát veszítenék. Én pedig a levegőminőségmérést hangsúlyoznám, hogy ebben legyünk tudatosabbak. Szerintem ebben egy nagyon nagy robbanás lesz a következő 1-2 évben, mert hogyha valaki megméri otthon a nappaliában, hogy ott milyen a levegőminőség, hogyha azt 4-5-en használják órákon keresztül, vagy milyen a hálószobájában, amikor este lefeküdt és nem szellőztetett 8 órán keresztül, és reggel megnézi a levegőminőséget, akkor látni fogja, hogy ez nagyon nagy hatással van az egészségére. És itt visszautalnék az első adásra, amikor megnéztem az adást, nagyon tetszett a kis sárga kanári. Nem tudom, hogy tudod-e, hogy a sárga kanári minek a jele? Minek?
A levegő minőségmérésnek, tehát a sárga kanári a bányászokat segítette, ő a szénmonoxidra érzékeny, és amikor jó a levegő minőség, akkor a kanári énekel, hogyha romlik a levegő minőség, akkor elhallgat, majd elpusztul. És hogy kellenének most már a környezetünkben is ilyen modern kanárik, amik figyelmeztetnek minket, hogy ideje szünetet tartani és szellőztetni. Ja, nagyon szép szimbolikát hoztál ide a végére. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek és segítettetek minket ilyen sok hasznos tanáccsal. Köszönöm szépen a nézőinknek is, hogy ezt a podcastet követték, és hát folytatni fogjuk. Kérlek, hogy kövessétek a következő podcastünket, ahol egy magyarországi építőipari projektet fogunk bemutatni, ahol újra hasznosított acélból készültek azok a légcsatornák, amik segítenek abban, hogy friss legyen a levegő. Köszönöm szépen, sziasztok, Szilágyi László voltam.